Az Akkád birodalom. Az Akkád birodalom a sumér területektől északra helyezkedett el, melynek központja Akkád város volt, Kis és Babilon közelében, amelyet a sumér királylista szerint Sarukin alapított. Az Akkád pontos helye nem ismeretes. Neve először az Agadei dinasztiának a felirataiban tűnt fel. Az akkádok szinte egy időben telepedtek le a Tigris és az Eufrátesz folyók közötti síkságra. Hamarosan városállamokat hoztak létre, majd Sarukin, Agade, jelentése sumér nyelven, tűzkorona, tűzkoszorú, a város királya. Kedves hallgatóim! Csak emlékeztetlek titeket, hogy a Tel Halaf kultúra helyén jött létre az Akkád birodalom, és az Agade tűzkorona, tűzkoszorú az épp a Tel Halaf isteneinek egyik ábrázolása. Emlékeztek a tűzfejű alakra, Istenre? A Tel Halafiak még élőben találkoztak istenekkel, és ez olyan erős benyomást tehetett akkor, hogy 4200 évvel később is még nagyon fontos és erős fogalom volt a nép körében. Sarukin erre a tudása alapozta hatalmát. Isteni leszármazottnak tartotta magát, és ez sikerült is neki. Sarukin, a dinasztia alapítója, sorra hódította meg a többi akkád várost, végül leigázva a sumér területeket is. Ezzel időszámítás előtt 2350 táján létrejött a világtörténelem első ismert birodalma. Az időszámítás előtt 2350 körül Sarukin által alapított Akkád birodalom létrejötte döntő politikai változás hozott Mezopotámiában. A sémi származású és eredetileg az udvarnál hivatalt betöltő Sarukin eleinte Kis királyát támogatta, majd saját fejedelemséget alapított, amelynek fővárosa Akkád volt. E város lett Sarukin további törekvéseinek bázisa. Időszámítás előtt 2330 körül letaszítja Kis uralkodóját a trónról, majd az úmai Lugalzageszi feletti aratott győzelem, Lugalzageszi foglyul ejti, és eredetésül bilincben végighurcoltatja Agadéban, és Dél-Mezopotámia meghódítása után észak és nyugat felé fordul, hogy birodalmát egészen a földközi tengerig terjessze ki. Sarukin hadjáratai során el is jutott a földközi tengerig, és az Amanus hegységig, délen és keleten pedig a Perzsa-öbölig és az Elámig. Elám élére egy vazalussát állította, bár tartósan ellenőrzése alatt álló terület jóval kisebb lehetett, az Agadei dinasztiával az ókori Mezopotámia történetében először jött létre egy nagy területek felett ellenőrzést gyakorló központosított hatalom, amely újdonság az eddigi városállamok szerveződő térségében. Sarukin és utódainak hódító törekvései főleg gazdasági okokkal magyarázhatóak. Mezopotámiában hiányolnak az olyan nyersanyagok, mint a fa és a fém, amelyeket más területekről, például Libanonból kellett importálni. A meghódított népek társadalmi szerkezete változatlan maradt. Csak a felső szintű állami gazdaság került a királyi család tagjainak vagy más magasrangú akkád polgárainak a kezébe. Emellett szilárd katonai szervezet gondoskodik a kereskedelem, valamint az adók és vámügyek lebonyolításáról. A Perzsa-öblön keresztül zajló kereskedelmet Akkád monopolizálta. Az Akkád birodalom egészét maga a király kormányozza. Ez a monarchikus szerkezet
ami ráadásul az uralkodó istenítéséhez is vezet, a sumer korszakhoz képest, amikor a tekintélyt hordozói a templom és a városállam voltak, mélyreható változás jelent. Sarukin a 4 világtáj urának kiáltotta ki magát. Nevének jelentése az igaz, vagy a törvényes király, amiből felmerül az a gyanú, hogy trónfosztó volt. A beszédje. 99-es oldal. Sarukin vagyok, az erős király, Agade királya. Enitum az anyám. Apám nem ismertem. Apám testvérei a hegyet szeretik. Városom Azupuramu, amely Puratu partján fekszik. Enitum. Anyám fogamt engem, megszült engem. Titokban sásból való kosárba helyezett, szurokkal zárta le a kosaram fedelét. A folyóba vetett engem, amely nem lepett el. Elsodort engem a folyó, akihoz a vízi kimerítőhöz vitt, aki a vízi kimerítő kiemelt, amikor vedrét alámerítette, aki a víz kimerítő fiává fogadott, felnevelt engem. Aki a víz kimerítő bizony kertészévé tett engem. Kertész voltam, Istár. Bizony belém szeretett. Sarukin legendája. Időszámítás előtt 2295 körül a birodalom alapító Sarukin meghalt. Sarukin akkora legenda lett, hogy neve maga volt az akkád birodalom, a siker. Ezért később is használták a nevét. Azonos néven szerepelnek még a történelemben első Sarukin, időszámítás előtt 1900 körül, és második Sarukin, időszámítás előtt 721-től 705-ig, asszír uralkodók. Az utóbbi nevéhez a bibliai Szargonhoz fűződik Palesztina elfoglalása. Értelmezés: Sarukinnak a története, amit közzétett, amivel hitelesítette magát, mintha ismeretes lenne. Talán a Bibliában olvastunk valami hasonlót, nagyon érdekes. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!